Sziasztok srácok, itt vagyunk egy videóban, és ebben a videóban ugyanúgy játszani fogunk. Tehát ja, eléggé jó lesz. És ugye most láthatjátok, 26-osra nem vagyok, úgyhogy én 31-es szinten vagyok. Az azért van, mert ez a chapter 6 vagy chapter nem tudom hány, és akkor ezzel így fejlődök. És fejlesztem magamat. Milán! Ja. Ja. Jó. Na lássam, végre, így lesz, meg is nyerjük, még lesz ezen kívül egy fél, és ja. Ebből azt egyből megöltem. Utolsó kör. Jó. Lássam. Jó, most már így jó. És meg is nyertem végre. Most már megnyertem. Látja. Most már 12-t kapok, Bamnak kapok 29, 26-os, és ehelyre szerintem beveszem ezt. Ezeknek nagyobb szintűek, de nem baj, vagy azt hiszem kisebbet tudtam. Eddig még sose jutottam el, már mindig mikor játszottam, itt befejeztem az egészet. Mert akkor már ugye nem érdekelt annyira. Na most tök jó. Ezt is szerintem simán megnyerem. Jó, mindjárt itt vagyunk az utolsó körbe. És... hoppa. Jó, persze még kapott 152 AP-t. Nem baj, most akkor megvan. Bam. És akkor most jön a boss. Mármint nem, hogy a boss, hanem legnagyobb szintű. Jó, ezt mindjárt megnyerem. És... ja. Akkor már fejlődhetünk nagyobbat. Bam, meg is nyertem. Persze. Most 24-et kapok, miért kapok 24-et? Itt csak 6-ot kaptam. Látjátok, 6 pizzát elköltök, és kapok 6-ot. Meg elköltök 12-t, de 24-et kapok. Ezt nagyon nem értem. De közben mindjárt 32-es vagyok. És most látható, hogy nincs olyan sok mindenem, mert ugye ezeket is fejlesztettem, már nem nagyon, és mindig
Ezeket azért nem lehet felfejleszteni, ugye nincs aranykötőse, hogy meg kell szerezni rájuk a ilyen aranyszintet, mint hogy van kár olyan kis fészen. És ezért nem tudom fejleszteni. Itt milyen küldetések vannak. Tényleg, amúgy 11, 2, 3, 4, 5. Igen, most chapter 5-nél tartok. Amúgy elég jó. Jó, ezek is nagyon jók. És főleg akkor jó, a 24-es kapok, mert akkor nagyon hamar meg tudom szerezni. A 32-est. És akkor már gondolom a boss-t is meg fogom tudni volna. Már ezt beállítom, hogy magától játszódjon. Most én nem nyomok semmit. Tehát én most azt se tudom még tenni. Most én játszok, most én, de megnyomom azt a elindítás gombot, akkor már nem. Mondjuk most én játszok, most már nem. Tehát jó. És a boss step, ezt én fogom. Az a baj, hogy ennek jó képességei vannak, és hát tud bombát is küldeni, de nem fog, mert megöljük. Közben már mindjárt 7 perce megy a videó. Sőt, most már 7 perce. Szóval is már győztünk egy csomót. Már mondjuk ebben nem is annyira nehéz. Mondjuk Free Fire-ben meg ilyesmiben. Hát jó. És szerintem utolsó előtti ütő HP-t tölt. Utolsó előtti, és ez meg az utolsó. Szép, megnyertük ezt is. Plusz 24, igen. Azt nem értem. Miért kapok 24-et? És ma megint időben kapok el. Nem tudom, most elég hamar tudok karaktert szerezni. Nem, köszönjük szépen, nem lesz. És akkor Bookment, szerintem Rafit fejlesztem. És már ez is 7-es. Elég sok képessége van. Akkor már eddig 2 karakter szedtem ki. És itt van az achievementeknél az, hogy hol is van már recruit, hogy szerezek még 40 karaktert. És nekem még csak 16 kell. Recruit 40 characters. Szóval 40 karaktert kell szerezzek, ami lehet, hogy egy picit nehéz. Participate in 5 tournaments, ami szerintem eléggé rizikós. Igen, és elég jó küldetések vannak, és hát ugye így lehet megszerezni zúzót, sehogy máshogy. Max még, ha veszek ilyen 50-est,
akkor még tud adni az ilyen portálokból. Csak ugye ahhoz össze kell gyűjteni, szóval megyek is reklámhoz. És akkor megpróbálom megszerezni azt az 50-t. Mit? Bam, megöltek. Még így sem elég. Nem baj. Viszont lépjünk már kifele a reklámból, az minket nem érdekel. 50, bam. Azaz, The Creep. És ugyanúgy 29 dollár. Ai grijă de tine e mai ușor acum. Bucură-te de alegeri inspirate. Descoperă noua gamă de băuturi Müller Vegan. Your super choice. Hát ez elég rossz reklám volt. Hát hol van már? Az utolsó az dollár. 7. Hát az utolsót meg is nyitom, mert tudom, hogy nem lesz meg. És 8-as. Szerintem így játszok akkor egy utolsó kört. Itt hanyasok lesznek, jó. Utolsó zárókör. Tehát jó, elég jó, hogy 24-et kapok. Szóval eddig nem is tudtam. Tehát jó. Már nem lepődtem volna meg annyira, hogyha tudtam volna, de nem tudtam. Már mondom, eddig még sose jutottam el. Már mindig akkor töröltem le, meg minden. De nem is játszok már olyan sok ideje, és már ilyen sok karakter megvan, meg 31-es szintű vagyok. Igen, mert mikor még kis szintű voltam, egy nap szereztem vagy 10 szintet. Tehát az érdekes. Na lássuk, mindjárt meg is nyerem. Most jön az utolsó kör, ezután, csak ezt öljem meg. De persze, hogy ő dob. Jó, most meghalt. És jó, most az ellen vagyok. Elég nagyokat tudok sebezni. És most HP-t tölt? Ja, nem. Akkor ezt tölt HP-t? Nem. Akkor ez. De miért jönnek ember? Jó. Most meghal. Szép. És most is jönnék. Még most is jönnék amúgy. Csak így mondom. Ne, az meghal, sajnos. Jó, töltöm a HP-m, nehogy meghaljon, mert akkor szerintem nem kapok 24-et. Hanem csak simán 12. Közben már itt mondhatni már lassan 15 perce megy. És ja, meg is nyertem a missziót. Kövi videóban szerintem megpróbálok fejlődni 31-re. Vagy ha nem, akkor videón kívül, mert már látható, hogy 27 kell fejlődésemig. És hát ja, szerintem nem fogom kibírni, úgyhogy ne játszak. De itt kezdődik a baj, mert itt 32-esek.
Na, nem baj, szerintem ez a videó ennyi lett volna. Remélem tetszett, ha tetszett, iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot. Csongi voltam.